Köszöntünk mindenkit, Olász Szabó Lilla vagyok, az Oktathatóan Kft. Képzési koordinátora. A mai napon Olász Zoltánnal, felnőtt képzési szakértővel fogunk a magyarországi klímagáz szabályozás helyzetéről beszélni, a 2025 márciusi, illetve a 2026 február 1-i módosítások kapcsán. Térjünk rá a részletekre. Először is hadd kérdezzem meg, miért volt szükség a rendszer teljes átalakítására? Sziasztok, én is sok szeretettel köszöntök mindenkit. Igyekszünk az előzetes tájékoztatónkhoz híven egy rövid, gyors, pörgős tájékoztatót tartani nektek, elsősorban a képzési oldallal kapcsolatban. Ugye mi indokolta ezt az egész rendszer átalakítást? Hát gyakorlatilag ugye a mozgatórugója ennek a történetnek, hogy az Európai Unió ugye a klímagázokkal kapcsolatos szabályozását, illetve ugye a fluortartalmú üvegházhatású gázok radikális kivezetését zászlójára tűzte. Azt a szakmában dolgozók ugye mindannyian tudják, hogy van egy úgynevezett globális felmelegedési kockázat, és ez alapján ugye sorolják be a gázokat, van ennek egy értéke, és ugye a fluortartalmú gázok jelentősen a legmagasabb kategóriába tartoznak, és a klímacélok betartása, illetve ennek elérése indokolta azt, hogy folyamatosan megpróbálják kivezetni a fluortartalmú gázokat. Na most ez ugye azt jelentette, hogy nyilván akkor valamilyen más alternatív gázzal ugye ezeket majd pótolni kell, és a környezetvédelmi szempontok abba az irányba mutatnak, illetve az uniónak a szabályozása, hogy az alternatív gázokkal fogják helyettesíteni a korábbi ugye fluortartalmú gázokat, mint például ugye az ammónia, széndioxid vagy szénhidrogén. Ugye ezek környezetbarátabbak jelentősen, mint ugye a fluortartalmú gázok, viszont ugye azt is jelenti, hogy ezek nagyobb üzemi nyomáson dolgoznak, robbanásveszélyesek is, és ez indokolja azt gyakorlatilag, hogy a korábbi F-gáz szabályozásban ezekről olyan mélységben nem volt ugye információ átadás, illetve a tematika nem tartalmazta a korábbi F-gáz képzéseknél ezeknek az úgynevezett alternatív gázoknak a részletesebb ismeretanyagát. És gyakorlatilag ugye ez úgy néz ki, hogy a jövőben 2050-ig tudomásom szerint ugye drasztikusan, tehát meg is akarják szüntetni az ilyen jellegű gázokkal működő egységeket, és ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy nem nagyon lehet elkerülni ezt a dolgot, tehát muszáj lesz átállni ebbe az alternatív irányba. És gyakorlatilag, mivel az alternatív gázok jelentik a jövőt ezen a területen, ezért ez indokolta azt, hogy a képzési rendszert is ennek megfelelően, értelemszerűen ki kell hegyezni gyakorlatilag arra, hogy ezek az ismeretek is meglegyenek. Jelenleg a szakembereknek milyen feltételeknek kell megfelelni ahhoz, hogy legálisan végezhessék a munkájukat? Ugye a szakmai oldalról a legfontosabb, ugye, hogy a Nemzeti Klímavédelmi Hatóság ugye, képesítési igazolásával rendelkezni kell. Ugye ezt úgy tudjátok megszerezni, hogy vagy a klímagáz alapképzést végzed el, vagy pedig ugye, ha már rendelkezel alapképzéssel, akkor pedig egy úgynevezett átképzésen kell részt venni. Illetve hát természetesen ugye regisztrálnod kell az adatbázisban. Ezek a képzési oldalról legfontosabb feltételek ugye itt a munkavégzéssel kapcsolatban. Mi történik abban az esetben, hogyha valaki már rendelkezik ilyen alapképzéssel, viszont elfelejti meghosszabbítani, tehát elfelejti a határidőt? Hát ez gyakorlatilag ilyen kellemetlen lesz, ugyanis jelen állás szerint, hogyha kicsúszol a határidőből, tehát gyakorlatilag ugye arról van szó, hogy az alapképzésnek a jogosultságai 5 évig érvényesek. Ha kicsúszol ebből, akkor gyakorlatilag újra kell kezdened az egész történetet, tehát ha lejár a jogosultságod, akkor nem tudod egy úgynevezett átképzéssel vagy továbbképzéssel megmenteni, hanem gyakorlatilag mindent az elejéről kell kezdened. Ami jelen esetben, hogyha nincsen semmilyen bemeneti feltételhez megfelelő végzettséged, akkor ez egy 240 000 forintos történet, ha pedig esetleg van olyan, ami ugye az alapképesítésnek megfelel, akkor pedig ez 130 000-rel indul. Tehát gyakorlatilag, ha
kicsúszol belőle, elfelejted a határidőket betartani, akkor újra kell kezdened az egészet. És ez ugye nem csak azt jelenti, hogy a költség oldaláról, hanem a vizsga oldaláról is, tehát az egészet, mint hogyha nulláról induló történet lenne. Tehát ha valakinek lejárt a jogosultsága, mindent előről kell kezdeni, nincsenek kiskapuk. Nézzük át, kérlek, azt mutasd be, hogy most milyen képzési utak vannak. Ennek a megértéséhez ugye végig kell futnunk gyakorlatilag azon, hogy korábban hogyan nézett ugye ki a rendszer, illetve a jogosultságok hogyan voltak. Ugye az alapképesítés 5 éves jogosultságot adott, és a már előbb említett ugye klímacélok elérése véget, ugye az alternatív gázokkal kényszerűen ki kellett egészíteni ugye a képzéseknek a tematikáját. Most jelen állás szerint, hogyha valaki teljesen nulláról indul, akkor ugye az úgynevezett alapképzést kell ugye megszereznie. Ez gyakorlatilag a legátfogóbb képzés, ami ugye az előbb említettek szerint ugye azoknak szól, akik most szereznek először ugye klímagáz jogosultságot. Itt ugye a képzés során a legrészletesebben tanuljátok a hűtőköri folyamatokat, a részegységek működését, az alternatív hűtőközegekre vonatkozó technológiákat, illetve ugye az adatbázisnak a használatát. Ugye itt a vizsga, ez egy 3 részből álló számadást kell gyakorlatilag teljesíteni. Van egy úgynevezett ugye, klímagáz, egy klímagáz gyakorlóteszt, egy elméleti vizsga, illetve egy gyakorlati vizsga. Ez az alapképzés, ez 5 éves jogosultságot ad a vizsga teljesítésétől számítottan. Ugye mi van azokkal, akik már vizsgáztak korábban? Nekik az úgynevezett átképzés lesz az érdekes. Itt gyakorlatilag ezt az átképzést úgy fogjátok fel, vagy úgy értsétek, hogy egy ilyen upgrade-elése, egy kis turbózása a már meglévő alapképzéses ismereteiteknek. Erre megint csak hangsúlyozni tudom, ugye azért van szükség, mert ugye az alternatív gázokkal kiegészítették a tematikát, és ugye erről mindenképpen ugye szükséges információkkal rendelkezni. Ugye itt a bemeneti feltétel egyértelműen ugye a régi F-gáz vizsgának ugye a megléte, az adott személyképesítési kategóriában, amiben ugye a tevékenységeteket végzitek. Itt 2 óraszámmal lehet nagyjából kalkulálni, hogyha a H1 kategóriában szeretnéd meghosszabbítani a jogosultságot az átképzéssel, akkor 16 óráról van szó, ha pedig a H2 kategóriában, akkor 12 órás képzésről van szó. Ez gyakorlatilag egy elméleti konzultációt vegyetek alapul, ami személyes jelenlétet igényel jelen esetben, és ugye itt fókuszban, a tematikában ugye a jogszabályi változások, az alternatív hűtőközegek biztonságtechnikája, ugye az előbb említett ugye, nagyobb üzemi nyomáson történő munkavégzés miatt ugye a robbanásvédelem, hűtőkörök, stb., illetve ugye magának az adatbázisnak az ismerete, ahol ugye a tanúsítványokat, illetve a tevékenységeteket regisztrálni, illetve adminisztrálni kell. Maga a vizsga itt az átképzésnél ez egy körülbelül 30 perces, legalább egy ilyen 20 kérdésből álló számítógépes tesztsor kitöltése, ahol a 80%-os teljesítési arány, tehát hogyha sikeresen válaszolsz a kérdések 80%-ára, akkor tekinthető gyakorlatilag megfeleltnek. Illetve a jelen képzési rendszernek a harmadik eleme, ez az úgynevezett továbbképzés lesz majd. A hatóság úgy gondolkodott ebben a kérdéskörben, hogy szeretné, hogyha azok, akik ugye ezen a területen dolgoznak, ugye mindig friss, aktuális ismeretekkel rendelkeznének. És ugye ezt milyen módon lehet elérni? Ugye, ha valaki tanult korábban, szerzett egy alapképesítést, de nem frissíti a legfrissebb információkkal, vagy nem turbózza fel ugye a tudását a jelenleg aktuális ismeretekkel, akkor az ugye hosszú távon egyrészt a piacon történő érvényesülését is megnehezítheti, másrészt pedig ugye a szakmának a színvonal csökkenését is ugye jelenti, hogyha valaki mondjuk egy 20 évvel ezelőtti ismeretekből gondolkodik, vagy dolgozik. És ugye ezt próbálta a hatóság úgy átalakítani, hogy az alternatív gázok kiegészítése miatt mindenki ugye részt fog venni egy átképzésen,
vagy pedig, hogyha ugye most kezdi a tevékenységét, akkor egy alapképzésen, de ezek már tartalmazzák ugye az alternatív gázokat, és innentől kezdve az úgynevezett továbbképzés lesz majd, ami a lejáró jogosultságokat meg fogja hosszabbítani. És most bocsássatok meg, hogy ugye puskázok, de annyira friss információk jöttek ki az elmúlt időszakban, hogy még nekem is rá kell pillantgatnom ezekre. Ez az a pont, ahol a legtöbb a kérdés. Ugye nemrég kijött egy új módosítás, ami kitolja a határidőket. Beszéljünk erről. Igen, ugye gyakorlatilag február elejével lépett életbe egy rendkívül fontos könnyítés. Ugye a jogalkotó felismerte ugye ezt nyilván korábban már, hogy ugye itt a szakmának több időre van valószínűleg szüksége ugye az átálláshoz, és ugye a kormányrendelet módosításával kvázi egy ilyen automatikus hosszabbítást vezettek be. Gyakorlatilag ez arról szól most jelen helyzetben, hogy minden olyan személyképesítés, H1, H2 vagy MS kategóriában, amelyik 25 március 1-e és 27 december 31-e között járt volna le, ezt automatikusan meghosszabbították 27 december végéig. Tehát nyertek egy kis időt. Igen, viszont itt azért azt fel szeretném hívni mindenkinek a figyelmét arra, hogy ez ugyan most könnyítés, de attól függetlenül ez az átképzésre való kötelezettségnek az elmulasztását vagy elhalasztását nem jelenti, mert attól függetlenül ugye ezeket teljesíteni kell majd. Mindjárt ki fogunk vetíteni nektek egy táblázatot. A Klímavédelmi Hatóságnak a weboldalán egyébként elérhető, abban részletesen benne van minden, végig fogunk szaladni rajta, de mindjárt mondom, hogy miért. Nem javaslom azt, hogy akkor most mindenki föltegye a kezét, akit ez esetlegesen érint, és azt mondja, hogy majd csak 27 végével fogok vizsgázni, majd novemberben bejelentkezek, ugyanis a hatóságnak a vizsgáztatással kapcsolatban a jelenlegi információink szerint rengeteget dolgoznak, meg rengeteg időt szánnak rá, de szűkös a keresztmetszete. Tehát, hogyha valaki azt gondolja, hogy most 27 végéig ráér, és 27 végén akar majd átképzésen részt venni, hogy a jogosultságát megtolja, az gyakorlatilag nagyon nehéz helyzetbe fog kerülni, hogy talál-e olyan helyszínt, időpontot, ahova ő még bele fog majd férni, illetve a hatóság egyáltalán le tudja majd vizsgáztatni. Nyilván meg fognak tenni mindent ennek érdekében, de jelen állás szerint ez a jogszabályváltozás, ez azt jelenti, hogy 27. december 31-ig, hogyha valaki megcsinálja az átképzést, akkor a jogosultsága már nem is 2 évvel fog meghosszabbodni, mint ahogy az eddigi szabályozás szerint volt, hanem február 1-e után ez 5 éves határidő hosszabbítást jelent. Tehát gyakorlatilag 27 plusz 5 évvel fog a jogosultság meghosszabbodni. Tehát aki előbb lép, az kicsivel többet kap. Így van, gyakorlatilag igen, illetve nem teszed ki magad egy olyan helyzetnek, hogy necces legyen a határidőt megtolni, mert ahogy az előbb említettük, hogyha kicsúszol a határidőből, a jogosultságodat nem tudod meghosszabbítani, akkor átképzéssel nem tudod menteni a helyzetet, akkor újra alapképzésként kell gyakorlatilag indulnod neki a sztorinak, ami időtartamba és költségbe, időben, energiában, meg vizsgafeltételekben is ugye más lesz, amit azt előbb említettük. És mondok egy példát, például, hogyha mondjuk 25. októberében járna le a tanúsítványod, akkor ugye így gyakorlatilag automatikusan ez most meghosszabbodott 27. december 31-ig. Eddig van időd, akit ez érint, az átképzést megcsinálod. Hogyha mondjuk későbbi lejáratod lenne, mondjuk 26 júniusában járna le, ugye ez a dátum is beleesik a kritikus időszakba, tehát gyakorlatilag ugyanígy 27 decemberéig van jelenleg ugye jogosultsága végezni a tevékenységet, illetve ha pedig ugye ezt már esetlegesen mondjuk teljesítetted, mondjuk 25-től az idáig terjedő időszakban, akkor gyakorlatilag te jársz a legjobban, mert akkor a 27 és a plusz 5 év, amit említettünk, ugye kitolódik. Annyit szeretnék hozzátenni, hogy a jogosultságoknak, mert eddig erről nem volt szó, az érvényességi határidejéig, tehát a jelenleg akinek van érvényes F-gáz vizsgája, az automatikusan végezheti a tevékenységét az alternatív gázokra kiterjedően is, viszont ha lejár,
akkor már ugye az előbb említett utak maradnak, vagy alapképzés, vagy pedig átképzéssel tudod meghosszabbítani. És ugye az előbb említettek alapján én mindenkinek az átképzést javaslom. Kivetítjük nektek a tájékoztatót. Itt most gyakorlatilag a hatóságnak a klímagáz személyi képesítéseket érintő változásáról szóló jelenleg aktuális tájékoztatóját látjátok. Itt, hogyha nézitek a jobb oldalt, illetve a tájékoztató bal oldalán, ugye két út van. Hogyha 25 március 1 előtt szerzett jogosultságod van F-gáz vizsgával, ugye ez még nem tartalmazza az alternatív gázokat. Itt két verzió van, vagy az, hogy az érvényességi időd, és mindenki ugye itt most gondolja végig a saját történetét, hogyha az érvényességi időd lejárta 27. december 31-e előtt járna le, akkor gyakorlatilag jelen helyzetben a H1, H2, M1, M2 kategóriában az érvényességi időd automatikusan meghosszabbodott 27. december 31-ig, illetve eddig az időszakig kell teljesítened az átképzést. Az előbb említettek szerint javaslom mindenkinek, hogy ne várjon 27 végéig a hatóság kapacitása miatt, ne okozzunk olyan helyzetet, hogy egyszerre próbáljuk meg rájuk önteni ezt a mennyiséget, mert az lehetséges, hogy problémát fog ugye okozni, ahogy beszéltünk róla. Ebben az esetben az érvényességi időd ugye meghosszabbodik, tehát gyakorlatilag 5 évvel fog ez kitolódni, és 27. december 31 plusz 5 év lesz a jogosultság. Tehát, hogyha átképzéssel meghosszabbítottad ugye a jogosultságodnak a határidejét 5 évvel, ez is ugye egy idő után majd oda fog jutni, hogy szintén lejárat közelébe kerülsz. Hogyan tudod ekkor a jogosultságodat meghosszabbítani? A hatóság elképzelése alapján továbbképzéseken kell majd részt venni, és ezek a továbbképzések fogják szintén 5 évvel meghosszabbítani a jogosultságot. Jelen információink szerint ez úgy néz ki, hogy 5 év alatt 2 továbbképzésen kell részt venned, hogyha ezt teljesíted, akkor a jogosultságod 5 évvel fog meghosszabbodni. Itt a továbbképzésen szeretném leszögezni, hogy nincs vizsga, ez gyakorlatilag azt próbálná garantálni, hogy éppen az aktuális, friss információkat felcsipegeted, kapsz információt a hatóság által jóváhagyott tematika alapján szervezett továbbképzésről, és a továbbképzések fogják garantálni akkor így az ismeretek folyamatos frissítését. Illetve a másik verzió, hogyha nézitek a táblázatot, mi van akkor, hogyha az érvényességi időd ugye 27. december 31-e után járna le, ugye szintén az előbb említett személyképesítési kategóriákban, ez az eredeti tanúsítványod, vagy illetve eredeti érvényességi időd lejártáig rendben van, de legkésőbb 29. március 12-éig lesz az érvényes. Mindenki ugye számolja ki, hogy mikor szerezte, és attól függően ugye, hogy ebbe a kategóriába tartozik-e, hogy 27 december előtt jár le, vagy 27 december után, de ha 27 december után, akkor is legkésőbb 29 márciusáig lesz érvényes neki. Itt a meghosszabbítás módja ugyanaz, mint az előbb említett esetben, hogy átképzésen kell ugye részt venni. Ez az átképzés 5 évvel tolja meg ugyanúgy a határidőt. Gyakorlatilag itt annyi van, hogy aki ebbe a kategóriába tartozik, nektek nem 27 decemberéig kell ezt megcsinálni, hanem a teljesítés ugye a lejáratodnak, tehát a jogosultságod lejártának a vége előtt kell ugye ezt az átképzést megcsinálnod, de legkésőbb 29 márciusáig. És ugyanígy ugye 5 évvel hosszabbítja meg. És itt fog összeérni gyakorlatilag mindenkinek az új rendszerben az útja, hogy ahogy az átképzések által meghosszabbított jogosultságok lejárnak, onnantól kezdve továbbképzésbe fordul át a rendszer, és ez az 5 évenkénti kétszeri továbbképzés fogja garantálni neked a jogosultságoknak a meghosszabbítását. Köszönjük ezt a részletes áttekintést. Egy nagyon gyakori kérdés, hogy mi a helyzet a külföldi bizonyítványokkal? Én nem szeretnék ebbe a kérdéskörbe olyan szinten állást foglalni,
hogy melyik a jobb külföldön, Magyarországon, stb. Ugye szerzett, mindenki eldöntheti a saját szempontjai alapján, hogy melyiket preferálja. Egy biztos, hogy a külföldön szerzett F-gázvizsgák ugyanúgy jogosítanak az itthoni ugye munkavégzésre, csak ugye regisztrálni kell a klímavédelmi hatóságnál, és ugyanúgy az átképzési kötelezettség ezekre is vonatkozik. Ugye az uniós szabályozás alapján a Magyarországon szerzett, vagy akár Szlovákiában, vagy bárhol Ausztriában ugyanolyan értékű ugye, képzésről van szó, tanúsítványról. Egyetlen egy szempont, ami ugye érdekes, nyilván, ha a tevékenységedet itt végzed Magyarországon, akkor a magyarországi jogszabályokat és a magyarországi keretrendszert ugye célszerű ismerni, hogy a tevékenységedet ugye egyszerűbben gondok nélkül tud végezni, és ugye mivel a klímagáz adatbázisban történik ugye gyakorlatilag az adminisztráció, a tematikák, mind a továbbképzés, mind az átképzés, mind az alapképzés tartalmaznak ugye ismereteket a magyarországi adatbázisnak a kezeléséről. Tehát ennyi a érv ellenérve egyik oldal, másik oldal mellett, gyakorlatilag mind a kettő jó, mind a kettő ugyanazt az utat jelenti, mindegy, hogy külföldi vagy magyar, F-gázvizsgával rendelkezel, az átképzési kötelezettségek ugyanúgy megvannak, csak annyi a plusz itt, hogy az átképzésnél az adatbázisról is, illetve a magyarországi rendszer az adatbázisról, illetve a magyarországi szabályozásról többet tanultok. És ami mindenkit érdekel, az anyagiak. Erről mondaná egy pár szót? Jelenlegi információink szerint a hatóság előírásai alapján H1 kategória esetén ez 70 000 forint, H2 kategória esetén 40 000 forint az átképzésnek a díja, ami a képző részére fizetendő meg, a képző pedig a hatósági rendszeren keresztül bejelenti a képzésre jelentkezőket, és a költségeket a hatósággal rendezi. Köszönjük a részletes tájékoztatót. Igazán nincs. A tanulságot azt hiszem levonhatjuk, minél előbb érdemes lépni, annál többet nyerünk. Ha a téma kapcsán bármilyen kérdésetek merülne fel, forduljatok hozzánk bizalommal a képernyő alján látható elérhetőségen, info@oktathatvan.hu e-mail címen, illetve a leírásban is megtalálhatjátok a weboldalunk elérhetőségét. Továbbá a megadott e-mail címeitekre kiküldünk egy rövid tájékoztatóanyagot, illetve a jelentkezésnek az elérhetőségét, folyamatát. Sziasztok! Sziasztok!